Az NB 1-es Debrecen csapatánál kezdte az elmúlt szezont a nyíregyházi nevelési Fazekas Csaba. A bennmaradásért harcoló hajdúságiaknál azonban kevés játék lehetőséghez jutott a 19 esztendős kosaras, aki az évelején úgy döntött, hogy visszatér a cápákhoz. A váltás gyakorlatilag zökkenőmentes volt, a korosztályos válogatott játékos több meccsen is jó játékkal segítette csapatát. Csaba csak azt sajnálja, hogy nem jutottak be a legjobb négy közé a bajnokságban. Mikor visszajöttem, kicsit bele kellett rázódjak abba, hogy újra felvegyem a csapatások ritmusát és a játékot. Olyan szempontból könnyen ment, hogy ismertem őket már régről, tehát kiskorom óta itt kosárlabdáztam, úgyhogy ezzel szerintem nem volt baj. Kicsit csalódott vagyok nyilván, hogy nem sikerült a négy közé jutnunk a csapattal, de szerintem ez az ötödik hely is azt mutatja, hogy nagyon egybe volt ez a csapat, és hát reméljük jövőre ott tudunk lenni a legjobb négy között. Fazekas Csaba kedden Székesfehérvárra utazik, ahol csatlakozik a szófiai B-divíziós Európa-bajnokságra készülő válogatott kerethez. A nyíregyházi kosaras tavaly egy műtét miatt lemaradt a kontinens viadalról, idén viszont mindenképpen szeretne ott lenni Bulgáriában. Nagyon örültem, hogy behívtak az úszás válogatottba, ugye most egy éve fiatalabbként lehetek ott, aminek nagyon örülök, és igyekszem majd megállni a helyemet. A tavalyi évben nem tudtam ott lenni az U18-as csapattal, mert mandula műtétem volt, ez sajnálatos volt részemről is, meg a csapat szemszögéből is. Hát ez a 98-as korosztály nagyon erős, úgyhogy szerintem nagyon jó esélyünk van arra, hogy nagyon jó helyezést elérjünk majd az Európa-bajnokságon. A Pór Péter által irányított 20-as válogatott egy szkopjei és egy berlini tornán is részt vesz a felkészülés ideje alatt. A magyarok az Európa-bajnokságon Luxemburg, Oroszország, Csehország, Hollandia és Örményország ellen lépnek pályára csoportmeccseken.